Az előző részek tartalmából. Peterről van szó, ugyanis nős. Hazudsz. Ez a telefonszáma Queenslandben, a felesége vette fel. Nagyon sajnálom. Kifelé! Nézd, ez egy... kanca. Hogy fogod nevezni, Claire? Na, tudom. Pestnek biztosan van ötlet. Mit szóltok a Phoenixhez? Hagyd abba már! Tűnj már el, ne járj folyton a nyomomban! Nem fogok. Hol van Sony? Ó, most már velem marad. 15 éves, és azt teszi, amit a bátyja mond neki. Szevasz. Szevasz. Hello, mi újság? Mark, mit keresel itt? Úgy gondoltam, a tavalyi zűrt már elfelejtetted. Úgyhogy visszajöttem, érted? Jól hallom, hogy Alex Ryan rabszolgaként dolgoztat. Nem, segítek a lovak mellett. És megtanít pár hasznos dologra. Az nagy kaland lehet. Ha? Ki dolgozik még ott rajtad kívül? Terry, Brick, néhány munkás, Alex és az öreg. Nick már Vilgába költözött. Mondok valamit. Maradj a farm közelében, holnap. Ez pedig a tiéd. Mit akarsz, Mark? Na, ugyan, fogadj csak. Nem, Mark, nem lehet. Ketyeg az óra, mennünk kell. Szia, Becky. Kopj le, Mark, hagyd békén. Elég nagy már ahhoz, hogy a bátyjával legyen. Igen, és okos. Egyeseknél okosabb. Fel a fejjel, öcsi. Jól van, kicsikém. Ő a te anyukád. Claire meg az övé. Kösz, ezek szerint már nagymama vagyok? Semmi baj, Phoenix. Én vagyok az. A nagynénikét tesz. Oda vagy a hátvakargatásért, igaz? Hagyd őt! Tűzfénynek meg kell szoknia, hogy én foglalkozom a csikójával. Jó, elnézést. Tess. Időnként az állatoknak is szüksége van egy kis kényeztetésre. Nem hinném. Itt hagylak a nagymamival. Magyar hangok. Urbán Andrea, Spilák Klára. Mezei Kitti. Németh Borbála. Haszfander Péter. Bozsó Péter. Andrész Kati. MacLeod lányai. Maradsz! Maradj már nyugton! Maradj ott, mert levágok! Maradsz! Nyugi már! Lazíts kicsit! Hé, Sony! Ez nem így kell! Folyton meg akar harapni! Mert érzi rajtad, hogy ideges vagy. Ide-oda ugrálsz, kiabálsz vele. Nyugodtnak kell lenned. Higgadnak, érted? Majd igyekszem. És Sony, nem kell félned tőle. Nem is félek. Jól van, akkor menj vissza. Rajta. Jól van.
Préri tűz nyomában. Ez az pajtás. Most én vagyok a főnök. Ha nem akarsz megharapni, én sem bántalak. Te vagy a kedvencem, Préri tűz. De ezt jól tudod, igaz? Finoman bánj bele. Többet ér, mint egy új járgány. Gyerek, ügyes vagy, ügyes vagy. Jó fiú vagy. Ezt már szeretem. Na, ez az. Így mindjárt jobb. Ügyes vagy, Préri tűz. Jó vagy. Gyerek, gyerek. Jó fiú. Ha ilyen jól bánsz vele, nem sokára megülheted. Lenne kedved? Mérget vehetsz rá. Gyerünk, fiú. Gondolsz? Csábító ajánlat. Ki az a nő Terryvel? James Reszleki. Tájképeket fest. Terry biztosan fest, mint akar vásárolni. Nem hinném. Miért nem? Látszik, hogy oda van érte. Ó, ne butáskodj, nem mintha számítana. Nyugodtan ott tanhat, már elég nagy a házam, és akkor nem kellene... Nézd meg a trükköket, amiket bevet a hajcsavargatás, érintések. Terry kész van, az a nő szakértő. De lehet, hogy mindenkivel így szokott fecserészni. Így van. De mindegy. Bepakolok a kocsiba, és mehetünk is. Ezt miért kaptam? A szélvédőjén maradt a régi matrica. De ott van az új is. Akkor is szabálytalan. Őrmester. Le kellett volna venni a régit. Ez nem matrica album. Hát nem nevetséges ez az alak. Ó, csupán bal szerencséd volt, Terry, ne szívd merre. Egész ügyes vagy, akár egy pacsirta. Hé, Sonny, ne túl szorosan, különben beszakad a fejed. Nem szoros. Jó, csak szóltam. Mikor tarthatok egy kis szünetet? Amint itt végeztél. Kifizeted a túlórát is? Kérlek, ne kezdjük előről, csak fejezd be, amit csinálsz, légy szíves. Rick! Mi van? Azt hiszi, át akarom verni. Csak azt szeretné, hogy rendesen végezd a dolgod. Egy hajcsár. Mi bajod van? Tudod, hogy Alex jót akar neked. Gondolod? 8 óra óta dolgozom. Ő lelép, nekem pedig végeznem kell ezzel az átkozott szivattyúval. Ez nem 8 órás állás. Ki kell bírnod. Szemétség. Így áll még. Oh, itt jön Alex. Még sem működik a szivattyú? Sonny már dolgozik rajta. Bár kicsit rossz kedvűen. Nagy melléfogás volt az a kölyök. Ugyan már, apa. Sonny jó munkás, figyelmes és szívesen tanul. Harry, igen, azt látom. Hoztam neked valamit. Átiratási papír. A helikopterről. A tiéd.